Halló? Halló? Kivel beszélek? Sophie vagyok. Sophie? Igen. Bocsánat, de ez elég vicces, hogy Sophie. Na, szóval annyit kell, ja, komolyan fordítva a szó, azt lerakja? Halló? Azt lerakta. Nem tudom, de úgyis megyünk másik napra majd ott. Ja, jó, másik napra. Ez mi Sophie vagy? Nem Sophie-t mondott? De Sophie-re elkezdi Sophie, és akkor megkezdem Sophie, és akkor igen. Már büdös kurva, bazd meg. Szipi-szopi daglanak, kergeti a halakat. Na. Sophie. Jó, most ezt kiégetek. Jézusom, gyerekek, találtam egy ilyen 14 éves, ilyen ázsiai csaj. Na, hiper. Jó, lehet, hogy nem ázsiai, de az, hogy 12 éves, az biztos. Na, de várjál, következő napon, jó? Jó. Megkérdezem tőle, hogy... Ne, CT, tök mindegy. Halljátok? Majd megkérdezem tőle, hogy a mérges sárkányt azt vállalja. Tudjátok mi? Tudjátok mi az a mérges sárkány? Nem. Jó, majd elmondom. Mi legyen? Inferno? Inferno, ja. Az jó. Jó van. Na, aki szeretne telefonbetyárkodást hallgatni, az álljon CT-be. Jövök. De engedjetek, mert azért nem állok be akkor. Annak nincs ok értelme. Ja. A telefonbetyárkodást az álljon CT-be, BLS, Léci. Te amúgy előfizetéses vagy, hogy így... Akkor jó. Aha. Gondoltam, hogy nem. Mit töltegetj a kártyáját. Szia, anyó, elmegyek 3000 forinttal föltölteni a kártyámat, hogy beszéljessek mindenféle még színi kurvával. Hát rendeljek kurvákat. Hallod, még kérdezd meg, hogy ez házhoz szárítás van-e? Figyelj, hívom. Szipi-szopi, hát bazd meg ez a szopi, ez kurva jó volt. Menjünk be, Csak valaki akkor. Na, gyertek, ne! Halló? Kivel beszélek? Tessék? Szintivel. Szinti, megkérdeztem, hány éves vagy? 18. Köszi. Csak annyi, hogy jönnék. Budapesti, ugye? Jó. És hol lenne? A dolog. 13. kerület. Jó, de az megoldható. Kérdeznék tarifákat, hogyha engedi. Persze. 4 óra 10 000, 1 óra 15, a Popsius plusz 5000, a Labeltika szintén plusz 5000. Nem is kezdem, Szóval a hogy Popsi az plusz 5000, és az extrákkal, hogyha én mondok extrákat, az plusz mennyi? Hát akkor felsorolok mondjuk egy 5 darab extrát, és akkor arra, hogy mit vállal ezek közül, de addig ne szóljon közben, csak annyit, hogy igen vagy ne, jó? Jó. Szóval cicanadrág, olyan, hogy cicanadrágban van ön. Nem számolok. Jó. Tegeződhetek?
megkérdezni. Persze, nyugodtan. Jó. Jó, és olyanokat mondjuk, hogy ilyen szitkozódok közben, tehát mondom, hogy büdös kurva, meg ilyenek, ilyen van. Ilyet nem lehet nálam. Jó, bocsánat. És kérdeznek egy olyan, hogy pisi, szex, vagy kaki. Nem. És nem. Jó, értem. És hitlerezés, az van. Mi? Hitlerezés. Az mit jelent? Érdekli? Igen. Jó, hát az olyan, hogy egy kaki darabot kiveszek a asszomból, angolosan, a seggemből. És Nem érdekel. és a bajszára kenem, olyan, az nem? Nem. Jó, és a mérges sárkányt azt megcsinálhatjuk? Azt tudja mi? Elmondhatom ezt is? Jó, de ne sértődjön meg semmi. Csak annyi, hogy megmondhatom? Akkor megmondom, jó? Jó, szóval, az, hogy leszop, aztán izomból tarkón vágom, és az órán kifröcsög a gecim. Ilyen van? Jó. És gratulálok a hölgyhez magam mögött, és ne taklasson ilyen készségeket. De ilyen. Hello. Úristen, de bolond vagy. Azt a Mérges sárkány. A mérges sárkány. Na, fejlok még egyet. Egy utolsót felhívok. May we be safe from evil. Throw in a flashbang! De ORF az micsoda? Decoy sound! Országos rendőrkapitányság, nem? De várjál, ne, azt azért nem. Azt mondom, hogy idé. Ez az azt mondom, hogy Apektól jöttem. De tudod mit kérdeznek? De az Apekot sokkal jobb. Idegen tárgyakat felszabad tolni, ne? Ja. Na, Apek, majd az lesz. rendőrséget hívod? Tessék? Rendőrséget hívod? Miért hívnám a rendőrséget? Szüksem. Azért nem akarom, hogy megbüntessenek. Hát ja, azt mondjuk nem kéne. Getty a sok flash, bazd meg. Jó, védjetek meg! Elmegyek a parti mögé, védjetek meg, gyerünk, Lészi! Érzéki milf. Kérdezd meg tőle, mitől érzéki? Ja. Na. Halló? Kicsoda? Móni. Ja, Móni. Nem tudom, kit kerestem. Hát Móni. Akkor teljesen jó helyen vagy. Na, de jó. Én Máté vagyok. Hello. Tegeződhetek? Abszolút. Ja, jó, köszönöm. Na, szóval kérdezgetni itt a Budapesti, ugye? Hát gondolom, hogy az adatnapot látod, Igen. de hát a 10. kerületben tudsz elérni a Sörgyár utcában. Ja, értem. Tehát sörgyárban lakik?